Zsóka hozzászólt, jó van! A Zsóka hozzászólt. Szevasztok! Ebben a videóban TikTokot fogunk nézni, mert kiírtam Instagram sztoriba, hogy milyen videót csináljak most, és ezt többen írtátok, úgyhogy akkor itt a telefon kijelzője, és akkor nézzük, hogy milyen TikTokok vannak. Ezt gondolom nem így szokták, hogy kiukasszák a telefon tényleg. Jó. Tripaloski, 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 tripaloski. Tudnak repülni, de jó. A kádban én most először csinálok videót, na nézzük. Mondtam neki, játszunk lefolyósat. Erre a gyerek eldugult. Már most kell sok lenni. Valaki nem akar megajándékozni egy ilyen? Na. Na nézzük, egy sztóvó. A hajadat adom. Jó. Itt mit kell? Itt minek kellett volna történnie? Csak én nem látok semmit. Na, aki tudja, az írja meg kommentbe, hogy itt mi történt, vagy ennek mi a lényege, mert én nem értem. Dupla kött, amikor mosolygok, ha sikerült komi. Jaj, véletlen nem sikerült. Gyerekek! Habi nagy lakodalom! Örökké együtt! Az 2 év múlva írják ki egymásra köcsökbuzi, szarházi kurva. Azt baszhatják a Rióba kororitán. Bam, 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 bam. Jó vége, sziasztok! Miért kell ilyen videókat csinálni? Hát rosszat fogok álmodni. Jó, ez nem rossz. Ti milyen magasak vagytok, aki megtippeli a magasságom, azzal duett. Mondják rá, nagyon veszélyes. Furfangos a lány, egy kicsi szeszélyes. Hogy lesz vele bajom, te sokkal mesélyes. Egy biztos, ha lefekszünk egymással, az kemény lesz. Kajakra Dili, ez már 70 árnyalat. Ahogyan is... Nálam biztos, hogy kisebb vagy. Csak azt írta, hogy aki megtippeli, szóval én megtippelem, hogy mit tudom én, 165. Úgyhogy várom a duettet, mert videóban megtippeltem neked. Jó volt, ma attól menekülsz, mondd meg, hol jártál, aggódtam szüntelenül, de tudtam legbelül, én vagyok, aki becsül. Még mindig nem a legjobb a hangom, de nem is akarom, a zene az, ami megnyújtott a szarnapokon. Peace. Oké, de miért kell kirakni, hogyha nincsen hangod? Miért égeted magadat? Hogy van az, amikor valaki nem tudja, hogy nincsen hangja, és kirakja. Mert nem mondták meg neki, hogy nincsen hangja. Mint ahogy most mennek X-faktorba is mindenki. Ő meg tudja, hogy nincsen hangja, és mégis kirakja. Miért? Valaki magyarázza el nekem. Nem tudok írni senkinek, mert csak tikitok, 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 és csak így húzogatom ott fönt, mert állandóan így lejön, hogy hozzájött. Nem bírom.
Sziasztok gyerekek, nem megsértés ne essék, de már leállhatnátok a lájkolásokkal, meg mindennel, mert most nem azért, hogy ne lájkoljátok, nyugodtan, most nem akarok senkit megsérteni, de közben Messengeren is zaklattok, meg itt is zaklattok, nem tudok írni senkinek, mert csak tikitok, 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 tikitok. Tikitok, tikitok, tikitok. Nézzük tovább. És csak így húzogatom ott önt, mert állandóan így lejön, hogy hozzáírt, lájkolta, nem tudok így. Az előbb én azt hittem, hogy ez így össze van vágva, hogy így ismétlődik, ugye? De nem, ez így mondja. Tikitok, tikitok. Írni senkinek. Kérlek mindenkit, hogy Fölrobbant a telefon, hogy... Zsóka hozzászól, jó van. A Zsóka hozzászól. Na hát akkor ez egy tökéletes videó volt arra, hogy az utolsó videó legyen ebben a videóban. Azt jól elmondtam. Szóval, hogyha szeretnél még ilyen videót, akkor írd kommentbe, hogy legyen még ilyen videó, iratkozz fel a csatornára, hogy lássam, hogy tetszik nektek, meg lájkold a videót, kövess be Instagramon, meg TikTokon, vagy Musicalin, vagy Tikitok. ahogy jobban tetszik. Szavaztok! So back to what I was saying. Could be us. Could be us. Say please.